Hát akkor újra szeretettel köszöntöm Önöket a Kínai Nemzetiségi Általános Iskola és a Magyar Énekkar közös adventi gyertyagyújításán. Az eddigi megszokottakhoz képest idén szerencsénkre az első gyertyagyújítást kaptuk meg a négy közül, és hát ez egy kis változatosságot is hoz a mi életünkben, és hát nagyon jól sikerült az ízletet is elkészíteni, hiszen még hóesést is rendeltünk. Tegnap gyönyörű szép hóesés volt, úgyhogy teljes mértékben megvan a karácsonyi hangulat. Itt az ideje tehát, hogy egy kicsit a lelkünket is elkezdjük rákészíteni erre a karácsonyra. A négy gyertyának mindegyiknek van egy jelentése. Az első gyertya a hit jelentését hordozza magában. Hiszünk abban, hogy sikerül egy örömteli hangulatot teremteni karácsony alkalmával. Hiszünk abban, hogy megszületik a megváltó. Hiszünk abban, hogy az életünk talán jobb fordulatot fog venni a karácsony után. És bizony nagyon fontos hozzátenni, hogy nem csak hinni kell, hanem tenni is kell érte. Abban pedig, hogy elérjük a boldog hangulatot, hogy vidámságot és egy kis örömet szerezzük a családtagjainknak vagy egymásnak, arra nagyon fontos az egymásra való odafigyelés. Talán ez az, amik legkevésbé utolérhető mostanában a világban, hogy egy kicsit egymásra figyeljük, hogy tisztelettel forduljunk a másik ember iránt, hogy elhiggyük azt, hogy ő is jót akar, és előre engedjük őt akár egy kereszteződésben, hogy ne előzzük meg azonnal az autó úton, hogyha nekünk sietni kell és rohanni kell. Előre engedjük a bevásárlóközpontba, vagy esetleg az orvosnál. Tiszteljük meg azzal, hogy átgondoljuk, hogyan beszélünk vele, hogy szólítjuk meg a másikat. És ugyanez vonatkozik a családtagjainkra is. Ahhoz, hogy örömteli hangulatot szerezzünk, az a legfontosabb az, hogy az egymás iránti hűség, az egymás iránti szeretet a hétköznapokban is megjelenjen és megnyilvánuljon. Mert ajándékot veszünk mindig, és vehetünk nagy értékes toronyulát láncostól, de biztos vagyok benne, hogy az a minőségi idő, az a pár óra, amelyet az ajándékok bontásával, vagy gyakorlatilag csak az együtt játék, együtt játszással, vagy azokkal a hétvégi karácsonyi ünnepi időszakokkal töltjük, amikkel gyerekekkel együtt esetleg közösen elmegyünk egy sétára, meg hóesésbe megnézni, hógolyozni. Ezek sokkal nagyobb, értékesebb ajándékok egymás számára. És azt gondolom, hogy valahol itt van a boldogság, és itt van az egymás felé tisztelettel fordulás, az egymás felé fordulás és az a közös örömszerzés indítója. Kívánom Önöknek, hogy idén éljék meg ezt a boldogságot, hogy ezzel a mai programmal is, és az elkövetkező többi karácsonyi váró programmal is egy kis szeretetet, egy kis boldogságot tudjunk az Önök szívébe csempészni, és vigyék haza ezt a boldogságot, éljék meg együtt, és jöjjenek vissza legközelebb is, és jöjjenek el az iskola karácsonyi műsorára is, amely 20-án lesz, és szeretettel várjuk Önöket. És fogadják el, fogadják szeretettel, hasonló szeretettel, mint ahogy mondjuk az ünnepi műsorokat. Után vasárnap új dísze van a háznak. A karácsonyt várva várod, advent kincsét megtalálod. Fagyönyből vagy lisztgyurmából készül, s kalácsfonatú, fenyőágból, szalmaszálból, gyönyörű a koszorú. Advent idő, készülődés, kezdődhet a sütés, főzés, karácsonyra minden ragyog, fényesebbek a csillagok. Éjszaka anya száll a világra, húzta a házunk, félve vigyázunk,
Krisztus dicsérjétek, örüljön az örülőkkel minden lélek. Billeg ballag december, sóhajtva meg, megáll. Köszönti egy hóember, vidáman szalutál. Rámosolyog december, s megy tovább sietve. Várja őt a sok ember, készülnek ünnepre. Nagy csodát hoz december, úgy hívják karácsony. Fényt áraszt a szívekbe, gyertyát gyújt a faágon. Kedves öreg december, olyan régen várlak. Pihenj meg egy keveset, melegedj meg nálam. December az ünnepről szól, akkor szép, ha hull a hó. Úgy jó, ha van meleg szoba, a beiglőben sok dió. Jó dolog a sok ajándék, de figyeld a szemeket, meglátod, a legnagyobb kincs az őszinte szeretet. Szerencsére fér a szívbe, óriási nagy adag, s minél többet adsz belőle, neked annál több marad. Karácsony ünnepén mindenhol gyertyai, ékességgel képe a gyertyalán. Minden nap gyújtsatok gyertyákat emberek, igen a békelán mindenhol már. És ahogy megvíred, be is alkonyul. Este tompa fények remegnek az utcán, megtörnek a tócsák fodrozódó foltján. De a hétköznapok vágyat szürkesége nem törheti meg azt, ami bennünk béke. Lelkünkben reménység, a szívünkben áldás, ránk köszöntött advent, boldog Jézus várás. Minden vasárnap valami nagyon fontos dolog történik.
eljön hozzánk egy-egy angyal. Az első vasárnap angyala kék köpenybe burkolózva leszáll az égből. Miért teszi ezt? Hogy közelebb kerülhessen az emberekhez. A legtöbb ember észre sem veszi őt, mert túlságosan el van foglalva valami mással. De akik jól figyelnek, meghallják a hangját, és megértik az üzenetet, amit a kék köpenyes angyal hozott. Ez az üzenet a türelemről, a szeretetről, a várakozásról szól, és arról, hogy kezdhetjük öltöztetni a szívünket az ünnepre. Adventi hírnök, friss fenyőág, lobog az első gyertyalánk, karácsonyt vár a lázban a föld. Isteni gyermeket köszön, újjong a szívünk, dalra nyúl, nincs már messze az Úr, nincs már messze az Úr. Advent első gyertyalángja, legyen ma a béke, apró gyermek szívek szép reményű éke. Ráncos, fázós készfejeknek forró meleg kályha, szomorú arcocskáknak pihe-puha párna. Advent első gyertyalángja, legyen ma a mosoly, ott is, ahol szívfájdító nyomorúság honol. Hisz az adventi gyertyákban fellobbanó láng, koldusra és királyra is mennyei fényt ad. Die Sterlein in die Sonne, sie machte den weiter Ritt um die Welt. Und die Sternlein sprachen, wir reisen mit um die Welt. Und die Sonne, sie schaut, ihr bleibt zu Hause, denn ich bring euch die goldenen Äuglein aus bei dem feurigen Ritt um die Welt. Und die Sternlein gingen zum Nebenmond in der Nacht und sprachen, du, der auf den Wolken thront in der Nacht, lass uns wandern mit dir, der milde Schein. Er verbrennt uns immer die Augen und er nahm die Gesellen der Nacht. Nun, willkommen Sternlein und guter Mond in der Nacht. Ihr erfreut, was rings auf der Erde wohnt in der Nacht. Komm, zünde die himmlischen Lichter an und läutet auf ein sommer stiller Bach, dem Wanderern in später Nacht. Advent, Advent, ein Lichtlein brennt. Svitlos adventska, sej opet budila, prva mala svića je prosvitila. Čekaju svi ljudi puni ufanja, živica porodit će nam Jezuša. I drugu sviću najprima sedami, svaka od njih samo jedno nazvali, i te ste ustali čeka ženo naš, jedli Bog naš mali, gdje nam pas. Tri svite sadaju skoro na vijencu, Bog svoju ljubav nam kaže u srcu. Imaj povjerenja i se pripravi, i te će ustali znake ljubavi. Četire svite sad svitno zdavaju, čiste škurine sve rasvitjavaju. Bog je sve nek s nami sad i svaki dan, neka bude Boži svim nam radostan. Búcsú zik november, kopogtat december, a remény csillaga ragyog a szemekben. Ahogy a megváltó érkezését várták, úgy várja mindenki szíve titkos vágyát. Jöjj el hát, oly rég vagy békesség, szereteted, te boldogabbá a jó embereket. Tisztítsa meg lelkünket az ünnep várása, a frissen hullott hó, karácsony varázsa. Felejtsünk haragot, sértődést, bánatot, tanuljunk Jézustól, s
sok-sok alázatot. Tanuljuk meg tőle, mi a megbocsátás, ne legyen közöttünk veszekedés, bántás. Adventnek idején győzzön a szeretet, tegyük boldogabbá, aki velünk lehet. Fedje be a rosszat, csillogó hólepel, hiszen decemberben minden szép ünnepel. Ajándékba idén adj forró ölelést, lelked melengető, erőt adó reményt. Ne legyen szívünkben fájdalom és ború, legyen a karácsony szeretet koszorú. Szeretet áradjon köztünk, szeretet gyújjon bennünk, szeretet töltsön el minket, hadd leszek ünk, Urunk, hadd legyünk testvéri szívben, mindjárt egyen veled, zuhany családra. Csalánkra szívünket szeretettel. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. Lights are turned down low, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you'll really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. He doesn't care if it's 10 below. He's sitting by the fire's cozy glow. He don't care about the cold and the winds that blow. He just says, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow. Ooh-wee, goes the star. Why should he worry when he's nice and warm? His gal by his side and the lights turn low. He just says, let it snow, let it snow. I don't care. The weather outside is frightful, but that fire is delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought lots of corn for popping. The lights are way down low, so let it snow, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally say goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you'll only hold me tight, all the way home I'll be warm. Fire.